A Valóság vagy kamu előző részében olyan rejtélyes véletleneket láthattatok, amelyekre egészen egyszerűen nincsen magyarázat. A ti dolgotok volt megtippelni, hogy a történetek közül melyik az az egy, amely csupán egy általam kitalált mese volt. Lássuk, vajon melyik lehetett. A 307-es szoba titka? A finn ikerpár rejtélyes halála? A jövőből érkezett tévéműsor? Netán a Titanic jóslat? A rejtélyes szerzetes? Az ohiói ikrek esete? Vagy az elátkozott autó? Nos, aki a jövőből érkezett tévéműsorra tippelt, jól tette, ugyanis az egészet teljes egészében én találtam ki. Na jó, Lengyelország tényleg létezik. Most pedig következzék az összeállítás második része, amely történetek közül az egyik ugyancsak kamu. A Bermuda-szigeteki taxis. Bermuda-szigetek, Hamilton, 1974. július 30-a. Neville Ebbin, a 17 éves fiú napja a lehető legrosszabbra sikerült, amikor robogójával közlekedve elgázolta őt egy taxi, amely épp utasát szállította. A szerencsétlenül járt fiú azonnal szörnyet halt. Szinte pontosan egy évvel később, 1975. július 18-án ugyanez a taxis ismét elgázolt valakit, méghozzá az egy évvel korábbi baleset áldozatának testvérét, Erskine Ebbint. Ez talán még önmagában csak egy különös véletlennek tűnhet, ám mint később kiderült, Erskine is 17 éves volt, ahogy a testvére is az előző évben. Mindkét fivér ugyanolyan motorkerékpárral közlekedett, és ugyanott ütötték el őket. De talán ami a legkülönösebb, a taxi utasa is pontosan ugyanaz a személy volt mindkét balesetnél. Edgar Allan Poe időgépe. USA 1838. Edgar Allan Poe kiadta a Gordon Pym a tengerész című elbeszélését, amelynek a története szerint 4 tengerész hajótörés szenved. Ahhoz, hogy életben maradjanak, az egyik matrózt meg kell lenniük társaiknak. A matróz neve Richard Parker volt. Poe azt állította, hogy igaz történetet dolgoz fel a könyv, bár ezt sokan kétségbe vonták. Azonban 46 évvel később egy amerikai hajó tényleg elsüllyedt, és a megmenekült tengerészek, hogy éhen ne halljanak, megölték az egyik matrózt. A matróz neve természetesen Richard Parker volt, épp mint a közel fél évszázaddal azelőtt kiadott mű szereplőjének. Ekkor kezdett terjedni a pletyka, hogy Poe-nak talán időgépe volt. A Hoover-gát rejtélye. USA, Nevada, a 20-as, 30-as évek. A nagy világgazdasági válság idején Hoover elnök munkaerőteremtés és a gazdaság fellendítése céljából megépítette a híres Nevadai gátat. Bár az építkezés teljes ideje alatt 112 ember lelte halálát a helyszínen, a legelső ember George Tierney volt, aki 1922. december 20-án halt meg balesetben, miközben előkészítő munkát végzett. A munkásokat egy hirtelen támadt áradás lepte meg, és Tierney a Colorado folyó vizébe zuhanva megfulladt. 13 év elteltével, amikor a gáton az utolsó simításokat végezték, megtörtént az utolsó haláleset. A szerencsétlen áldozat pedig nem volt más, mint Patrick Tierney, a gát első áldozatának fia. Gondolhatnánk, hogy ez is csak egy furcsa véletlen lehetett, ám napra pontosan ő is akkor halt meg, amikor édesapja, december 20-án. Ma egy emléktábla figyelmeztet arra, hogy milyen sok áldozattal járt ez a hatalmas építkezés. Anthony Hopkins ritka könyve. London, 1974. Nem sokkal azután, hogy Anthony Hopkins megkapta a Petrovkai lány című film egyik szerepét, el akarta olvasni George Pfeiffer regényét, ami a film alapjául szolgált. Egyetlen londoni könyvesboltban sem találta meg a könyvet. Aztán, miközben a Leicester Square-i metróállomáson a szerelményre várt, az egyik padon megpillantott egy könyvet. Az a könyv volt, amit keresett. Ráadásul a lapszéleken odavetett feljegyzések is voltak. Hopkins később kiderítette, hogy Pfeiffer egyik barátja vesztette el az író megjegyzésekkel teleírt saját példányát, amelyet a metróban ő talált meg. Különös pókerparti. USA, 1858. 1858-ban egy férfit, bizonyos Robert Pelont bosszúvágyból megöltek kártyapartnerei. Állításuk szerint Pelon csalt a pókeren, mert mindenáron meg akarta kaparintani a tétet, $600, ami már akkor sem volt kevés összeg. Pelon helye megüresedett a pókerasztalnál, ám a pénzt, amelyhez vér tapadt, egyik játékos sem akarta magáénak tudni.
Még aznap este találtak egy új játékost, aki átvette Pelon helyét, és megkezdődött az újabb pókerparti. Mire a rendőrség megérkezett, hogy a gyilkosság után nyomozzanak, az új pókerjátékos már $2200 csinált abból a $600-ból. A hatóság elvette az eredeti összeget, a $600, hogy legálisan átadja Pelon legközelebbi hozzátartozójának. Ekkor derült ki, hogy az új játékos nem más, mint a halott Pelon fia. Hogy mi ebben a rejtélyes? Mindössze az, hogy a fia nem is látta az édesapját az utóbbi 7 évben. Umberto király és hasonmása. Olaszország 1900. Első Umberto olasz király a titkárával vacsorázott egy étteremben, Monzában, ahol másnap egy atlétikai versenyen kellett megjelennie. Megdöbbenéssel tapasztalta, hogy az étterem tulajdonosa pontosan úgy néz ki, mint ő. Miután elbeszélgetett vele, kiderült, hogy más azonosságok is vannak. Az étterem tulajdonost is Umbertónak hívták, és mint a király, ő is Torinóban született, méghozzá ugyanazon a napon. Az étterem tulajdonos egy Margarita nevű lányt vett feleségül, és pedig ugyanazon a napon, amikor a király nőül vette Margarita királynét. Ugyanaznap nyitotta meg éttermét, amikor első Umberto királyt megkoronázták. A királyt lenyűgözte az eset, és meghívta hasonmását az atlétikai versenyre. Másnap, 1900. július 29-én azonban első Umberto megtudta, hogy az étterem tulajdonos reggel egy rejtélyes lövöldözésben életét vesztette. A király még aznap értesült a történtekről, nem sokkal később pedig őt magát is agyonlőtte a tömegből egy anarchista, Gaetano Bresci. Tehát még a haláluk napja is megegyezett. A kisbaba eső. USA, Detroit, 1937. Egy fiatal anyuka valószínűleg angyalnak is gondolhatta volna a Joseph Figlock nevű férfit, aki a kellő pillanatban volt a kellő helyen. Figlock ugyanis az utcán sétált, amikor az egyik bérház 4. emeleti ablakából egy kisbaba zuhant egyenesen a férfira. A férfi és a kisdet bár megütötték a vállukat és a fejüket, mindketten megúszták nagyobb sérülés nélkül. Egy évvel később, 1938. október 17-én egy másik kisbaba zuhant ki, szintén egy 4. emeleti bérház ablakából. Na és ki volt az, akire ráesve ez a kisbaba is megúszta a balesetet karcolásokkal? Természetesen Mr. Figlock, aki immár másodjára is eljátszotta a mentőangyal szerepét. Bár sok cikk arról számolt be, hogy Figlock ugyanazt a kisbabát mentette meg másodjára is, ez valójában csak szenzációhajhászás, de ami még mindig valódi rejtély ebben az egészben, hogy mi a fenét keres egy kisbaba az ablakban. A híres szomszédok. George Handel zeneszerző és Jimi Hendrix világhírű gitáros egyaránt a londoni Brook Streetről kezdték pályafutásukat. Handel a 25, Hendrix pedig a 23-as szám alatt lakott. Egyetlen különbség, hogy 2 évszázad választotta el őket, ám a hasonlóság így is döbbenetes, hiszen szinte ugyanonnan indultak, és mindketten nagy hatással voltak koruk zenei fejlődésére. Trump a Simpson családban? A szatirikus rajzfilm sorozat alkotói már 16 évvel azelőtt is viccelődtek Trump elnökségével kapcsolatban, amikor még csak sejteni sem lehetett, hogy egyáltalán valaha elnökjelöltként indul. Ám a 2000. március 19-én sugárzott rajzfilm képsorai kísérteties egyezőségeket mutatnak a 15 évvel későbbi valóságos képsorokkal. Lássuk részletesen. Amikor Trump jön le a mozgó lépcsőn, jobb kezével int, majd a bal kezével okét mutat, épp úgy, mint a rajzfilmben. Úgy gondolod, hogy ez csak egy furcsa véletlen? Akkor lássuk még részletesebben. A papír, amelyet egy jelenlévő tartott a kezében, ugyanúgy és ugyanazon a helyszínen lehullik mind a filmben, mind a valóságban. A testőrök a mozgó lépcső tetejében állnak, és ugyanúgy 2 van belőlük a rajzfilmben is. És a végére még egy kis szösszenet. Az egyik jelenet kísérletiesen hasonlít a valóságbelire. Véletlen lenne? Vagy a rajzfilm megjósolta volna a jövőt, ahogy esetleg 2001. szeptember 11-e esetében, ahol az 1997-ben készült epizódban lévő újság címlapján kiolvasható a 911 szám, tehát a szeptember 11-i dátum. Hát ennyi lett volna a rejtélyes véletlenek összeállítás második része. Kommentbe írjátok le, hogy szerintetek melyik volt a kamu. Annyit elárulok, hogy ez most kicsit nehezebb, mint az előző volt. Ha nem szeretnél tippelgetni, egyszerűen csak írd le, hogy szerinted melyik történet volt a legbizarabb, neked melyik tetszett a legjobban. Ha tetszett a videó, ne felejts el feliratkozni és rányomni a csengőre, hogy legközelebb se maradj le az újabbakról. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!